Azt hiszem rájuk. Ezt a szót kell megtalálnom, hogy a vibráció. Hol van ez a szó? Ide kell menni. Ez nagyon messze. Megyek az Zarához. Nem a kutyához, hanem a bolthoz. Mert a kutyám is Zara, ha nem tudnám. De nem azért. És nem tudom, mi fog történni. Csak sejtéseim vannak. De azokat nem árulom el. Mindig rossz voltam az ilyen konspirációs játékokban. De talán most már másképp. Persze eddig egész jól megy. Nagyon meglepődtem, azt még hagyd mondjam el, amikor beléptem a terembe és Fanni ott ült. Hirtelen átmutat azt beszéltük meg, hogy elmarad az osztályfőnöki óra, hogy beüljünk valahova beszélgetni, de azért ezt biztos nem beszéltem meg, gondoltam magamban. És nyilván most olyan dolgokat fogok mondani, amiket is vissza fogok nézni bármikor, akkor azt gondolom, hogy mennyire ciki. És milyen hülyeségeket beszélek, de nem baj. Szóval, köszönöm. Megyünk az Irényi utcába a Köpces rendőrbácsihoz. Amúgy is az egyik kedvenc szobrom a belvárosban. És van egy sandra gyanú, hogy ő az igazság és az élet, biztos a bazilikához kell menni, mert arra van kiírva, hogy ego sum. De Via veritas vita. Kár, hogy a Fruzsi és a Szén ilyen furcsán futnak, már láttam, hogy Jézusom. Hát igen. Van két csöndes némhalány. Aha, kiket az örök hallgatás vár, de talán még megmentetett, elkározott lelküket. A táncot ének kísér és tánc dukál az énekhez, egy ismert melódiára szavuk, újra szabad lesz. Keresd őket épp ott, hol Hild és Ibu alkot. Hogy sikerült az osztály két legcsendesebb lányáknak? Szóval, megyünk a bazilikához. Ez nagyon nagy. Remélem nem kell a sekrességéből menni. Mintha látnék valakiket. Ki van szem? És mit kell csinálnom most? Énekelni? Ezt most tudom. Ennyi elég? Meddig kell még? Like a virgin. Nem, már templom előtt az autó. Nincsen vége még az útnak, de ha talán elfáradtál, rémparipán lovagolhat. Következő állomás felé. A terévéret megtámadta, figyeled az egyes számot. Ülj fel hát a paripádra, melyen a császár is lovagol. Kisföld alatti. Ez nagyon... Számolj hetet és pihenj meg. Az azt jelenti, hogy ha Deák téren szállok föl. Atya, Úr, Isten! Hősök tere.
Itt állunk a Deák Ferenc téri kisvadalatti állomáson, amelyről tudjuk, hogy ez nem az eredeti nyomvonalú állomás. Ugye az eredeti nyomvonalú állomás a jelenlegi Kisföldalatti Múzeumban van, ott is áll három darab vagon. Ez egy vonalkorrekciónak az eredménye, ez az állomás. De most itt fogunk rá felszállni, és megyünk 6 darab megállót. Vedd el utazó szerszámot. Nem. Csak bent látom. Ki van zárva? Elég vagyok. Most, hogy ide eljutottam, nincs sem más. Ássá, két lány van épp szemben veled. Ide kell mennem. Ugye? Hoppá! What did you do? What did you say? How did you walk? How did you run away? Where are you now? Where have you been? Did you go alone or did you bring a friend? I didn't notice, but I noticed you're smiling out in the sun, having fun and feeling free. And I can tell you know how hard this life can be, but you keep on smiling for me. What went wrong? Was it a story or was it a song? Was it overnight or did it take you long? Was knowing your weakness what made you strong? Or all the above? Oh, how I love to see you smiling. Ezt elég könnyen megtaláltam. Új, és ebben tényleg ez van. Ups. Milyen mélyre kell állni? Szóval a fehér cipőtökre csak. Felásom az egész ligetet, basszus. Hát ez mi? Csébi! Csébi kevertük. Ebből én nem iszom. Akkor. Menjünk el. Nem, már ez nagyobb volt az előző. És már nem is olyan rossz. Kik ezek? Hát, mi történt itt? Hát ez nem ott van, ahol a térkép. Teljesen ott van, tanár úr. Pontosan ott van, csak el kell néhányszor forgatni.
szóhoz igazából. Sok mindent ki kellett próbálnom. És hát nagyon meg vagyok hatva. Innen már csak lefelé vezet. Megértjük. Minden nap ajándék. Van életfelé. 30 és a halál között Mondjuk tanárok. menjen. Ezt mondja, amikor 30 éves. Hát igen, szeretek kapni ez. De adni még jobban. Valakinek öngyújt. Én már nem tudom. Találtam egyet a földön ide fel. Konrád, ez... Egyeset meggyújtotok, és utána azt Igen. Azt mondom, hogy menjünk. Úgyis árvíz napi. Mindjárt az esetésre. De újra meggyújtja magát. Akkor nekünk is kívánok hányszor. Most neked kívántam egyet. Megvan. Nem, az vele 24. Hatan hiányoznak. Akkor 20.